Én is köszöntelek benneteket, meg köszönöm a lehetőséget. Mikor Attila nekem szegezte otthon a kérdést, hogy na beszélsz akkor vasárnap, és akkor nagyon furcsán néztem rá, hogy pont én, miért pont én, amikor annyi kérdés van bennem, és akkor mondta, hogy de hát mindig küldözgeted a hangcsíkokat. És akkor így, igen, úgy realizáltam, hogy igen, mindig küldözgetem a hangcsíkokat. Ez annyit tesz, hogy egy jó ideje, szerintem már sok-sok hónapja azt csinálom, hogy ha valaki imakéréssel hozzám fordul, akkor, és ha nyilván nem vagyok ott személyesen, hanem mondjuk ír rá messengeren, akkor nem hagyom annyiban, hanem ott messengeren egy hangüzenetben imádkozom ott érte. És kaptam visszajelzéseket, nem egyet, nem kettőt, hogy ez mennyire nagy érték annak, aki hallja, mert tényleg megtörtént, és mintha ketten lennénk és imádkoznánk, áthidaljuk a tér és időnek a korlátait. Úgyhogy ez működik, és aztán arra lyukadtam, hogy tényleg igaz, hogy van rengeteg kérdésem ezzel a témával kapcsolatban, de rengeteg pont és felkiáltó is van már az életemben, és ezekről a pontokról szeretnék most nektek beszélni. És azért azt megjegyzem, hogy ha kérdések vannak bennünk, vagy benned kérdések vannak bármilyen témával kapcsolatban, azt szerintem egy nagyon jó állapot, sokkal jobb állapot, mint hogyha mindent befagyasztanánk egy bizonyos szinten. Az a jó, hogyha vannak kérdéseink, és erre biztos, hogy Isten válaszol is. Amikor Gábor mondta, hogy megijedt, hogy ez mindent elmond, hát én pontosan ugyanezt éreztem, de nem ijedtem meg, mert biztos voltam benne, hogy gyakorlatilag ugyanoda lyukadunk ki, hiszen az ima mindannyiunk számára gyakorlatilag a kommunikáció. És hogyha definiáljuk az imát, mint kommunikációt, akkor én összeírtam pár számomra nagyon-nagyon fontos aspektusát, hogy nekem mi a legfontosabb a kommunikációban. És persze ugyanarról beszélünk, de lehet, hogy kicsit másképpen artikuláljuk, és ettől szép ez az üzenet talán. Nekem az igazi jó kommunikáció az a jelenlétről is szól. És itt is Gáborhoz csatlakozok, jelenlét, Istenre való jelenlét. De hogyha nem Istenre hegyezem most ki, hanem ember és ember kapcsolatában, annyira jó, hogy van a chat, és annyira jó, hogy tudunk levelezni, de semmi nem pótolhatja azt, amikor te face-to-face együtt beszélgetsz valakivel. Ott vannak a mimikák, a szemkontaktus, a hanglejtés. Hát ha leírok egy mondatot, azt annyiféleképpen lehet értelmezni. Hogyha meg látom, hallom, érzem, amit ő közöl, az egy teljesen más minősége a kapcsolódásnak. Mikor már számtalanszor beszámolt Attila a levelezéseinkről 20 évvel ezelőtt, 21 évvel ezelőtt, amikor nem volt chat, mobiltelefon és személyes jelenlét, akkor heti 3-4 levél fordulat jött, de mennyivel inkább más volt, mikor egy-egy hónap után találkoztunk, és ott volt kézzelfoghatóan. Tehát egyrészt a jelenlét. A másik, hogy ha valakivel kapcsolódsz, akkor ha tetszik, ha nem, az hat rád. Sokszor mondjuk, hogy ha sok időt töltesz egy emberrel, akkor elkezdesz kicsit úgy beszélni. Nekünk van a Janka lányunk, és van egy lengyel barátnő, aki félig lengyel származású, és annyira finom ízzel beszél, és már Janka is úgy beszélni, ha ezt vesztük észre. Egyszerűen hat rá a dialektus, hat rád az, hogyha valakivel együtt töltesz sok időt, és hát ha tetszik, ha nem, ezért érdemes nagyon pozitív emberekkel sok időt tölteni. A jó beszélgetés nekem, meg hát szerintem mindenkinek, nem egy kihallgatás. Az nem az, hogy valakit leülsz, és így hallgatod, és ő beszél, és beszél. Az nem egy jó beszélgetés. A beszélgetés, a kommunikáció az egy interakció. Történik egy akció, és arra jön egy reakció. Történik az akció, hogy megszólítod a társadat, és ő reagál rá. Ez kihagyhatatlan összetevője egy jó kommunikációs kapcsolódásnak. Aztán az őszinteség, ez már a negyedik pont, majd azért végigsoroljuk az összeset megint. Ki szereti azokat a tiszteletkörös beszélgetéseket, amikor tényleg 5 percet kell így körbejárni, hogy már elmondhassd a frankót? Hát senki nem szereti. Mindenki azt a beszélgetést, azt a kommunikációt szereti, hogyha ugyanott tudod folytatni, ahol lehet, hogy fél éve abba hagytad, lehet, hogy egy éve, de lehet, hogy egy héttel ezelőtt, de ott tudod folytatni, hiszen nem kellenek tiszteletköröket róni. A következő aspektus az, hogy ismerni a másikat. Nyilván, tehát ez nem egy teljesen biztos törvény, mert megemlékezem egy nagyon régi sztorimról. Kisiskolás voltam, amikor én akkor katolikus családban voltam, és katolikusként nevelkedtem, és hát gyónni kellett, ugye? És volt egy olyan nagy lelki tusám, egy olyan nagy lelki gyötrődésem egy bűnömmel kapcsolatban, hogy akkor például a város másik végében levő templomba mentem el gyónni, hogy még véletlenül se ismerjen a pap bácsi, és tehát, hogy de ez nem az az igazi jó állapot, amikor, hogyha valakit igazán jól ismersz, akkor tudsz igazán őszinte lenni vele. Tehát akkor tudsz úgy megnyílni, ahogy érdemes megnyílni egy másik ember előtt.
És hát a bizalom akkor leszel őszinte, ha bízol a másikban, és ezt a bizalmat ki kell érdemelni. De nézzük meg az ima szemszögéből ezeket az aspektusokat. Szám szerint 1, 2, 3, 4, 5, 6 aspektust mondtam most. A jelenlét. Amikor imádkozunk, most az egyéni imáról is, és a közösségi imáról is beszélek, biztosan számtalanszor megtapasztaltátok már, hogy van egy probléma, felmerül egy kérdés benned, és minden annyira borúsnak tűnik, és olyan sötétnek, és teljesen kilátástalan a helyzet. És egyszerűen, hogyha Isten jelenlétébe bekerülünk, akkor valahogy minden jó lesz. Isten jelenléte kikerülhetetlen, és ne is akarjuk kikerülni, mert ott a megoldás kulcsa mindenre. Egyszerűen Isten jelenlétébe nem tud a gonosz bekavarni, mert egyébként a gonosz kavar be az elménkben is, a lelkünkben, a gondolatainkban, érzelmeinkben, ott képtelenség a jelenlétben, Istennel a jelenlétünkben nincs helye a gonosznak, nincs helye a félelemnek. Ott minden megoldódik. Hatással van rád a másik. Isten hatással van rád. Egyszerűen, amikor szemléljük őt, átváltozunk dicsőségről dicsőségre, olyanok leszünk, mint ő maga. Egyszerűen átsüt ránk, átárad rajtunk a Szent Szelleme, és egyszerűen hatással van ránk, átváltozunk, az isteni mi voltunk felszínre törhet. Reakció, válaszol. Soha nem hagy válasz nélkül a mi Istenünk, mert nem egy néma bálványt imádunk, nem egy néma bálványhoz imádkozunk, hanem egy reagáló, egy nagyon aktív, egy nagyon szerető Istenre, aki tényleg beszélni akar az ő gyermekével. Őszinte lehetsz. Na hát, ha van valaki, aki előtt őszinték lehetünk, nem is érdemes nem őszintének lenni, hiszen mindent tud rólunk. Tehát most hogy akarnál átvágni egy olyan embert, aki mindent tud rólam, mondjam a kamut? Hát tudom, hogy mindent tudsz rólam. Mit tegyem itt a jót? Nem. Elmondom őszintén, és annyira szeretem Dávid szívét, aki mindig őszintén elé tudta adni Istennek. És ezt a szívet szerette Isten. Isten szíve szerint való ember volt Dávid, és ezt az őszintességet, ahogy mondta Jazz, hogy félre kell tennünk a félelmeinket, hát miért félnék, mikor tényleg mindent tud rólam? Még azt is, amit nem gondoltam szinte. Mindent tud rólam. Tehát teljesen őszinték lehetünk. Ismer bennünket, ezt mondtam az előbb is, mindenünkről tud, és mi is egyre jobban megismerjük, és visszacsatolnak a kérdésekre, hogy Isten egy változhatatlan Isten, tényleg, öröktől fogva van és lesz, de mi emberek változunk, és egyre másra, csak annyira véges, mi tükör által homályosan látunk, és tényleg töredékes a mi ismeretünk, de egyre jobban, egyre mélyebbre kerülünk a vele való közösségben, és egyre jobban ismerjük azt, aki ő. Ő pedig teljesen ismer bennünket. Tehát ez az ismeret is teljesen megvalósul a vele való igazán aktív közösségben. És a bizalom. Hát tényleg nem tudunk más olyan valakit mondani, akiben jobban bízhatnánk, mint ő benne, de megfordítanám, amikor ő eltervezte, hogy téged a világra megteremt, már anyád méhétől fogva az a bizalom mozgatta őt. Ő tudta azt, hogy ki leszel, és ő is bízik benne, tehát amikor mi hozzá megyünk az ő jelenlétébe, akkor arról is igazolást vagy bizonyítékot nyerünk, hogy igen, te bízol bennem, szólsz hozzám, szánsz nekem dolgokat, terved van velem, jó terved van velem, használni akarsz engem, és ez a bizalom kapcsolat, ez egyszerűen így felturbózódik az ő jelenlétében. Néhány, nem is tudom, amikor, talán néhány hete volt egy hátsés élményem, amikor, mert nekem is voltak problémáim azzal, hogy, tessék, házi csoport a hátsé, igen. Bocsánat. A házi csoporton az imac téma volt, és megmondom őszintén, hogy én a vajudásomról, meg kérdésemről is beszéltem, és aztán annyira leestek tantuszok ezzel kapcsolatban, hiszen azon gondolkodtam, hogy igaz, tényleg miért imádkozunk, amikor minden tud, mindenható. Tudom, hogy van értelme, és ezt a kibontást most megosztom veletek, de nekem is voltak olyan kis völgyeim, hogy egyáltalán most miért mondjam én, vagy nem sikerült, vagy nem jött össze az ima, vagy úgy értem, hogy nem tapasztaltam meg rögtön a hatását, meg egyáltalán hát minden tud, mindenre hatással van, minek mondjam én. És ezzel kapcsolatban kettő nagyon-nagyon fontos szó van bennem, hogy miért is nekünk nagyon-nagyon fontos tényleg, hogy imádkozzunk. A békesség az egyik. Erről beszéltem, hogy amikor Isten jelenlétébe kerülünk, és imádkozunk, és kommunikálunk, mert ez a lényege, hogy kommunikálunk Istennel, akkor azt a természet fölötti békességet tudjuk megtapasztalni, amire semmi más nem képes. Tehát egyszerűen nekem szükségem van ebben a rohanó tele kihívással való életünkben, hogy ezt a békességet, ezt a salomot megérezzem. Nekem szükségem van arra, hogy kitakarítsa a gondolataimat Isten, az ő Szent Szelleme. Nekem szükségem van arra, hogy megnyugodjak tényleg az ő lábánál, és hogy az igazságot lássam, ne azt a sok hazugságot, amit a sátán belebeszél a fejünkbe.
anyagi élettel, kapcsolatokkal, betegségekkel, vagy bármivel kapcsolatban. Nekem szükségem van arra, hogy ezt a békességet megtapasztaljam Istennek a jelenlétében. És ezért nekem fontos, hogy megkeressem őt. És hogy elmondjam neki, hogy imádkozzam, hogy igazából kommunikáljak vele. Azért ígét is mondok, ugye ne aggódjatok semmi miatt. Bármilyen helyzetben vagytok is, imádkozzatok. Tehát annyira sok helyen tényleg felszólít, ahogy Attila is mondta, az igen miért mondaná, hanem azért, hogy csináljuk, mert meg jó nekünk. Kérjétek Istentől, amire szükségetek van. De amikor imádkoztok, mindig adjatok hálát Istennek. Isten békessége megőrzi majd szíveteket és gondolataitokat a Krisztus Jézusban. Ez a békesség olyan hatalmas, hogy minden képzeletet felülmúl. És itt a kulcs, hogy amikor én Isten békességébe elmerülök, akkor lehet, hogy még nem látom a körülményeket megváltozását, lehet, hogy nem látom az adósságom kifizetését, lehet, hogy nem látom az egészséges leletemet, de az én szívem megnyugszik, és kitakarítja onnan a negatív gondolatokat. Ez a legfontosabb, hogy megőrzi a gondolataimat Jézus Krisztusban. Megőrzi a gondolataimat. Nem vagyok kitéve annak a veszélynek, fenyegetettségnek, zaklatottságnak, idegzsábának, hogy egyszerűen elterelődjön az igazságról a lényeg. Egyébként a békesség az a szó, amit itt használ az ige, az jó kívánságot, üdvözlést jelent. Tehát, hogy egy egészséget is mond, jó állapot, épség, erre vágyom, és ezt megkaphatom, amikor Istennel imádkozom, Istennek imádkozom, Istennel közönségben vagyok. Ez a békesség az egyik kulcs, amit én tényleg nagyon fontosnak találok az imádkozásban, és a másik az a hatalom. Mert arra jöttem rá, hogyha nyilván nem jöttem rá, hanem meg ti is már biztos rájöttetek, de az lepleződött le nekem most nagyon élesen előttem, hogyha a saját üdvösségemmel, élet és halál kérdésében az én igenemre van szükség. Az én jó válaszomra, hogy igen, Istenem, kell lesz nekem, és elfogadlak, és te akarom, hogy a megváltom legyél, és az vagy, de elfogadom. Ha ebben szükség van arra, hogy én ezt kimondjam, és én az én szavam által lesz az élet, az enyém, az én kimondott megvallásom által, hát, hogy az élet-halál kérdésében ennyire szükség van rám, az én személyes döntésemre, akkor minden másban, hát hogyha ezt rám bízza Isten, mert ő nem egy diktátor, aki rám erőszakolja, hanem szelíd hangom, kínálja fel a lehetőséget, akkor minden más kérdésben is szükség van rám. Amikor egy jó vezető, egy jó cégvezető megbízást ad, hatalmat ad, akkor delegál, akkor kiküld, akkor bizalmat ad, akkor ő kiszáll, akkor ő odébb áll. Csináld, bízom benned, ez a te projekted, vidd végig. És bízik benne, ez egy jó vezető, ez nem egy diktátor, aki végigcsináltat bizonyos dolgokat a beosztottjaival, hanem szabad kezet ad, kreativitást ad. És Istenünk ilyen egyszerűen hatalma van mindenre, de hatalmat adott nekünk igazából mindenre, betegség felett, átkok felett. Mi Jézus Krisztus nevében hatalmat kaptunk, és ezt használnunk kell. És nem ülhetünk tártkarokkal, nem malmozhatunk otthon, hiszen, és most mondhatnánk, nem tenném meg, de valószínűleg használna akkor más, de én azt akarom, hogy engem használjon. Hogyha rám bízta ezt a feladatot, akkor én hagyj fussam már meg ezt a pályát tényleg győztesen. És egy pár igét hagyj mondjak. Máté 9:8, mikor a sokaság ezt meglátta, ugye a béna felkelt, igen, amikor az ige, hogy mi a nagyobb, azt mondani, hogy megbocsátottak a bűneid, vagy hogy kelj fel, és fel kell a béna. Sokaság meglátta, félelem fogta őket, és dicsőítették az Istent, aki ilyen hatalmat adott az embereknek. Amikor az Isten az ő hatalmát odaadja nekünk. Ez fantasztikus. Még egy pár ige, mert az ige azt tudom, hogy élő és ható és dolgozik. A 12 apostol, mit mond az ige? Erőt és hatalmat adott nekik minden gonosz szellem fölött, és hogy betegeket gyógyítsanak. Az apostolok mi vagyunk, ezek az apostolok cselekedetei, amit a Feriék minden kedden csinálnak, ezek mi vagyunk, ez ránk vonatkozik. Hatalmat adott mindenre, élnünk kell ezzel a hatalmi pálcával. Aztán a reménység töltsön be örömmel, legyetek türelmesek és kitartók, ha nehézségek vesznek körül, állandóan imádkozzatok. Egyszerűen nem győzi az ige azt mondani, hogy állandóan imádkozzatok, mert a kezetekben van a megoldás kulcsa, csak használni kell. Aztán még van, szüntelenül imádkozzatok, minden helyzetben adjatok hálát. A Szent Szellemet ne akadályozzátok abban, hogy a munkáját végezze. Mi van? A Szent Szellemet én akadályozhatom, hogy az ő munkáját végezze. Hát ő az Isten. Igen, ő az Isten, de egy szabad akaratot adott. És hogyha én úgy vagyok, eléállhatok, és azt mondom, hogy ne tedd. De azt akarom, hogy tegye, ezt a profétálás ajándékaira mondja, és a Szent Szellem ajándékaira. De az ima is ilyen, szóval én nem akarok a gátja lenni, én az elősegítője akarok lenni, és hogyha hatalmam van erre, akkor én ezt akarom tenni.
Aztán ilyenek, tehát olyan konkrét dolgokat mond az ige, hogy imádkozzunk konkrét dolgokért. Imádkozzatok értem, hogy megszabaduljak a hitetlen júdeai emberektől. Konkrét dolgok. Imádkozzatok azért, mikor a pusztító utálatosságról beszél, hogy majd hova meneküljetek hegyre, és bújjon el mindenki, és imádkozzatok azért, hogy nehogy télen jöjjön. Ez milyen hatalom már? Hát azért imádkozzatok, hogy a Antikrisztus majd mikor tegye ide a lábát le. Ez milyen hatalom már? És én ezt elhiszem, hogy én imádkozhatok bármiért, mert Isten arra buzdít bennünket. Én azt hiszem, hogy mindent elmondtam, még csak annyit szeretnék visszatérve az elejére, hogy amit most itt meg fogunk élni, az pontosan az, amit én a messenger üzenetekben megélek, hogy amikor valaki szükségben van, és tényleg én is, hogyha imád kérek valakitől, akkor azt érzem, hogy én ezt nem akarom egyedül vinni, ezt a terhet. Azért vagyunk egymásnak, hogy vigyük, hordozzuk egymás terheit, hogy átvállaljunk egy picit. Hogyha van egy ember, aki visz egy batyut a hátán, két krumplizsákot a kezében, elveszel tőle egy szatyrot, vagy leveszed a hátizsákját, ő könnyebb lesz. Ő könnyebb lesz, nem visel akkora terhet. És azért vagyunk most itt, hogy egymás terheit hordozhassuk. Egymás hite által épülünk. Egyszerűen ki kell használnunk azt a lehetőséget, bemegyünk Isten jelenlétébe, imádkozzunk, könyörögjünk, fohászkodjunk egymásért, és én, amikor gyenge vagyok, kérek segítséget. Ha te gyenge vagy, vagy úgy érzed, hogy a hited kevés, itt vagyunk egymásnak, hogy egymásba kapaszkodva ostromoljuk Istent, és nem kell ostromolni, csak kifejezni azt, hogy hálásak vagyunk azért, mert a megoldás már a miénk, mert 2000 éve elvégeztetett, és egyszerűen kapaszkodjunk össze, és éljünk az a lehetőség, hogy egymás terheit hordozhatjuk. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez tényleg a szabadulás órája pillanatai lesz. Nek, Attila, ide jössz, vagy te most semmit nem csinálsz? Jó. Oké, én szerintem befejeztem, és köszönöm.